Sok szeretettel köszöntök mindenkit, Önök a Sportforum című műsorunkat látják, új tervek, új szemlélet a pécsi tollaslabda csapatnál. Ez lesz mai beszélgetésünk fő témája. Nagy tisztelettel köszöntöm Csorba Józsefet, a Multi Alarm SL vezetőjét. Szeretettel köszöntöm én is a tévénézőket. Mielőtt előrefele mennénk és a tervekről beszélgetnénk, egy picit menjünk vissza, hiszen egy szezont maga mögött tudhat ugye az Egyesület, hogy sikerült az elmúlt egy év. Hát az elmúlt egy évben végül is azt kell, hogy mondjam, hogy a tollaslabda tekintetében a felnőttekről beszélek, gyakorlatilag minden megnyerhető bajnoki címet megnyertünk, az egyetlen női egyes kivételével, tehát mérkőzésvesztés nélkül nyertük a csapatbajnoki küzdelmeket, ahol hát a playoffban is sikerült meggyőző fölénnyel bizonyítanunk azt, hogy a legjobbak vagyunk az országban. Míg az egyéni számokban, az egyéni alatt mindig a férfi-női egyénit, illetve a különböző párosokat értjük, ott pedig a megszerezhető ötből négy bajnoki címet szereztünk meg. Mondhatni akkor, hogy csúcson van jelenleg a Multi Alarm SL? Egy országos szinten? Hát országos szinten feltétlenül. Még ez azt tenném hozzá, hogy volt egy nagyon sikeres back szereplésünk, ami nem csak a szereplést tekintve volt nagyon sikeres, hanem a tekintetben is, hogy mi rendeztük ezt Pécs és Magyarország történetében először, a bajnok csapatok kupája küzdelmét, tehát hogyha a labdarúgáshoz akarjuk hasonlítani, nem pontosan ugyanez, hiszen egy küzdelem sorozatról van szó, ahol a benevezett európai bajnok csapatok mindegyike eljön az illető városba, tehát most jelen esetben Pécs volt, ez május végétől június elejéig tartott, egy hetes küzdelem sorozat volt, megtisztelte jelenlétével az Európai Szövetség vezetése is a versenyünket, és hát annyira sikeres volt, hogy most várjuk a újabb döntést, hiszen rögtön felajánlották nekünk, hogy újra megrendezhetjük a bajnokcsapatok Európa kupája döntőjét jövőre. Ezt várjuk meg, míg sikerül. Itt a legjobb 8 közé sikerült beverekedni a csapatunknak magát. Ez azért is nagyon jelentős eredménynek könyvelhető el, hiszen olyan csoportból sikerült bejutnunk csoport másodikként, ahol egyébként ugyanannyi pontot értünk el, mint az első helyezett, csak körbeverés volt, és hát azt az ukrán csapatot vertük meg 5-2-re. Akik hát végül is válogatott szinten messze, torony magasan Magyarország fölött állnak, és hát a spanyoloktól hasonló arányban kaptunk ki, a spanyolok viszont kikaptak az ukránoktól, és hát így számolgatás után, de végül is mi kerültünk második helyen tovább. Az összes többi csapatot nagyon meggyőzően vertük, meg a belga, illetve az ír bajnok csapatot, és hát aztán a végső győztes orosz klubcsapat, aki gyakorlatilag az orosz válogatottal egyenértékű került az utunkba, és ott 4-1-re kikaptunk, tehát nem jutottunk a legjobb 4 közé. Visszatérve a rendezésre, nem lenne csoda, hogyha újra megkapnák, hiszen egy európai szinten is kiváló csarnoka van az Egyesületnek, már jó néhány éve üzemel. Így van, hát 3 éve üzemel ez a csarnok, 3,5 éve, azóta nagyon sok világversenynek, illetve hát nagyon komoly bemutató mérkőzéseknek adtunk otthon, és ez nyilván ez nagyon befolyásolta a Nemzetközi Szövetséget akkor, amikor nekünk ítélték oda ezt a rendezés lehetőségét. Most én úgy gondolom, hogy az már tényleg nagyon-nagyon szép lenne, hogyha másodszor is megkapnánk a rendezés jogát, hiszen azért ez nagyon-nagyon ritka, tehát más kandidálók is vannak, de nagyon elégedettek voltak, és már a mérkőzés sorozat folyamán felajánlották, hogy mindenképpen kandidáljunk. Mi történik most a nyári időszakban az Egyesület házatáján? Pihennek a játékosok, rákészülnek a következő szezonra, a háttérben meg gondolom zajlik tovább a kőkemény munka. Hát a játékosok már régóta nem pihennek. Túl vagyunk egy nagyon-nagyon sikeres edzőtáborozáson, ami nem elsősorban a felnőtt csapat játékosainak szólt, hanem az ország, illetve hát végül is Közép-Európa több országából sikerült meghívnunk összesen körülbelül 200 játékost 3 hétre, ami abszolút a csarnok kapacitásának a tetejét jelentette. 3 hétig tartott ez az edzőtáborozás, közben a felnőttek is elkezdték a felkészülés, maradjunk most még akkor egyenlően a felnőtteknél, tehát ők július 16-18-a óta kőkeményen készülnek a következő szezonra, ahol hát természetesen a cél az, a minimális cél az, hogy újra megnyerjük, mégpedig problémamentesen a csapatbajnokságot, illetve hát a megfelelő egyéni számokat. De ha jól tudom, konkrétan már nem csak ezek a célok, hanem távlati célok vannak már inkább az együttesnél, az Egyesületnél, mik ezek egészen pontosan? Hát a felnőtteknél, és akkor gyorsan befejezném ezt a témakört, a felnőtteknél nyilván az a cél, hogy elsőként jussunk be a bajnokcsapatok Európa kupája döntőjébe. Azért mondom elsőként, mert hogyha megint mi rendezhetjük, akkor a rendező jogán a második helyezett is részt vehet ebbe a küzdelembe, és csak is kizárólag a rendező ország második csapata. Nyilván ugye nekünk nem ez a cél. A felnőtteknél még annyit, hogy sikerült egy újabb erősítést szerezni a csapatnak. Most az indonéz vendégjátékos helyett, aki Franciaországban marad edzőként, és ott fog tovább tevékenykedni a tollaslabdázásban,
egy volt maláj válogatott játékos sikerült megszereznünk. Lee Tso-Enseng személyében egy nemzetközi mércével mérve is egy nagyon komoly játékerőt képviselő játékos kerül a csapathoz, tehát ővel úgy gondoljuk, hogy a bajnok csapatok Európa kupája küzdelmeit még nagyobb esélye, illetve még jobb esélyekkel tudjuk majd abszolválni. Tehát ő meg is érkezett már, és itt is? Nem, ő majd csak valamikor októberben kapcsolódik, és hát végül is nem állandóan lesz itt nálunk, hanem versenyek előtt jön ide, együtt készít a csapattal, akkor visszamegy, akkor újra visszajön, tehát így. Valamint marad az ukrán vendégjátékos, aki azon a bizonyos ominózus oroszok elleni negyed döntőbeli mérkődésen az egyetlen győzelmünket szerezte, mégpedig a olimpiai részvételi jogot kivívott Prokopenko ellen, aki hát nagyságrendileg jobb játékos, de hát sikerült Mariának megvernie. Tehát ezzel a két vendégjátékossal ennél több nem lehet Magyarországon, fogjuk felvenni a küzdelmet. Ami a további célokat illeti, most elsősorban az utánpótlás irányában fogunk nagyon-nagyon komoly mértékben elmozdulni. Az utánpótlás játékosoknak nem csak a szintjét szeretnénk, hanem a mennyiségét is emelni. Hát erre Pécsen az elmúlt évek során már azért történtek nagyon komoly és nagyon eredményes próbálkozások. Nagyon sok iskolában vagyunk ott, ahol szakkörök és mindenféle kiválasztás során megpróbáljuk a tehetségeket fölmérni, és utána lehetőség szerint a csarnokunkba csábítani. És hát ennek a folyamánya, illetve hát ennek lesz majd ennek az egész folyamatnak a csúcspontja az, hogy sikerült megszereznünk azt a japán szakembert, aki világ hírnévnek örvend, aki kimondottan az ilyen fiatalkorú játékosoknak a felkutatásában, edzésében, kezdeti elindításában segíthet majd nekünk. Ő vezette egyébként az előbbiekben hivatkozott nyári edzőtábort is, 8-10 magyar edző segítségével, és hát ez a bizonyos Yamamoto úr, ő nem sokára, két héten belül megérkezik Magyarországra, és megkezdi azt a munkát, ami döntően Pécsre, de végül is az egész országra fog korlátozó. Tehát nem korlátozó, hanem az egész országra lesz kiterjesztve. Tehát ha jól értem, akkor mivel már ugye a felnőtt csapat tulajdonképpen országos szinten mindent megszerzett, mindent elért, akkor most inkább az utánpótlás felé indulnak el, és azt próbálják megerősíteni. Így van. Ennek az az oka, hogy a meglévő utánpótlás keretben nyilvánvaló, mivel elég szűk, különösen, hogyha nem is a világviszony, tehát nem Kínához, meg Indonéziához számítom, ahol 10 milliókra tehető, különösen Kínában az aktív tollaslabdázók száma, hanem Európában is, mondjuk egy hozzánk hasonló országot, hogyha mondjuk Belgiumot veszük alapul, ott egy olyan 25 ezres aktív játékos állományra kell számítani, Dániában ez 100 ezer fölött van, azok ráadásul még fel annyian sincsenek, mint a magyarok, vagy körülbelül fele akkora népességi országról beszélünk, és hát Magyarországon 1000 alatt van a mindenfajta mércével mért tollaslabdázók, tehát ebben benne vannak az ifjúságiak, illetve a felnőttek is, és hát ezt szeretnénk nagyságrendileg kibővíteni. Tehát minél szélesebb a piramisnak az alja, annál jobban lehet erre építkezni. Úgy tudom, hogy ugye nem csak versenyzők, hanem hobbi játékosok is járnak a csarnokba tollaslabdázni, és már hetekre előre be van telve a naptár, ha jól tudom. Esetleg, ha megvalósul ez a bővítés, és tényleg sok-sok fiatal érkezik önökhez, akkor esetleg így terembővítés, csarnokbővítés, mert én félfüllel ilyet is hallottam még a legutóbbi Európa-bajnoki versenyen, hogy a távlati tervekben ez is benne van, esetleg. Hát a távlati termekben sok minden van benne, azért ez még egy picit talán korai lenne. Mindenképpen azon vagyunk, hogy mindenfajta igényt próbáljunk meg a lehetőségek szerint kielégíteni. Iskolákkal is tárgyalásban vagyunk, tehát azokat a még kezdőkorban lévő versenyzőket, akiknél még talán nem minden esetben indokolt, hogy minden edzésük a csarnokban legyen, akkor megpróbáljuk majd a különböző iskolákban, hát elsősorban az Árpádban, a Tiborcban, Pellérden, stb. Vagyunk ott, és akkor ezekben az iskolákban fogjuk majd az edzések egy részét lebonyolítani. Vannak valóban a csarnokkal kapcsolatosan is bővítési tervek. Ezek ma még egy picit ilyen embrionális állapotban vannak, tehát erről még most nem tudok semmi konkrétumot elmondani a kedves nézőknek. Mindenféleképpen azon vagyunk, hogy az amatőr játékosok is olyan lehetőséghez jussanak a csarnokban, hogy egyből láthassák azt, hogy nagyjából milyen szinten lehet ebben a sportágban eljutni, tehát testközelből láthassák azokat a játékosokat, akik hát nálunk ugye az elit mezőnyt képviselik. Akár a hobbi játékosok szemszögéből, ugye említettük, hogy 3,5 éve működik a csarnok, van-e bármiféle felmérés, hogy évről évre, hónapról hónapra egyre többen és többen jönnek, leszűrvén ugye ebből azt, hogy egyre népszerűbb a sportág Pécsen, illetve hát az országban.
Csak annyiból tudjuk lemérni ezt igazán, hogy egyre nehezebb pályához kerülni a hobbi játékosoknak. De ez jót jelent. Ez nagyon jót jelent, igen, csak hát ugye bennünket egy picit elszomorít, hogy hát ez a vége, és hát ugye itt azért időkorlátok is vannak, tehát ők általában 7 órától tudnak pályát bérelni, illetve hétvégén van lehetőség arra, hogy napközben is pályát béreljenek, amennyiben nincsen verseny a csarnokokban. Ez megint csak egy picit nehéz ügy, hiszen a hétvégék nagy részét különböző korosztályos és szintű versenyeknek a megrendezésével töltjük el. Tehát amikor nincsen ilyen verseny, akkor természetesen szívesen látunk minden hobbi, illetve amatőr játékost a csarnokunkban, de mondom, ez 7 órától 10 óráig terjedő időszakra korlátozódik. Addigra viszont a különösen hát a kisebb korú, tehát az abszolút utánpótláskorban lévő játékosoknak véget ér az edzés, hiszen nekik addigra már azért otthon a leckével, illetve a másnapi tanulással, lefekvéssel, stb. Kell foglalkozniuk. Tehát akkor konkrétan azt ajánlom, hogy szólítsuk meg a kedves nézőket, a legfiatalabbakat, akik esetleg kedvet éreznek a tollaslabdázáshoz. Mit lehet tudni erről a sportágról? Mi kell ahhoz, hogy valaki akár, mint most jelenleg a felnőtt játékosok, ilyen szintekre eljussanak, vagy akár még feljebb? Milyen tulajdonságoknak kell lenni, miben kell ügyes lenni, hogy kell elképzelni ezt a sportágat? Ezen a szinten természetesen, mert azt tudjuk, hogy amatőr szinten kimegyünk a kertbe és ütögetjük a labdát, igen, hát de ez nem így működik. Igen, hát az nem az a sportág, amiről mi beszélünk. Tehát itt azért könnyű és nehéz helyzetben is vagyunk. Kezdjük akkor a könnyebbik részével. Tehát ez az a sportág, amely szemben sok más sportággal szemben, tehát mondjuk például, hogy a kosárlabdát vegyük alapul, amit én egyébként játszottam régebben versenyszeren, de hát itt azért van egy termeti akadály, ami azért ugye legyünk őszinték, hogy nyilván egy 155 cm-es leányból nem lesz világklasszis kosárlabdázó, vagy legfeljebb erre nagyon-nagyon pici százalékban van esélye. Tehát ez az a sportág, ahol ezt úgy fogalmazták meg a Nemzetközi Szövetségnél annak idején, hogy a 148 centis indonéz hölgynek is nagyjából ugyanakkora esélye van, mint a 198 centis dán óriás férfinak, vagy aki ugye a sportközvetítésekben, aki látta már a Cseljabinszki óriást, nevezte 205 centis Ivanovot, nagyjából egyforma esélyük van, ezt most őszintén mondom mindenkinek, hiszen itt olyan stílust, illetve olyan játékmódot lehet megtanulni, ami abszolút legfeljebb a kezdeti korban jelent némi előnyt annak, aki egy magasabb, meg erősebb testi felépítésű. Ez olyan 15-16 éves korban teljesen eltűnik, tehát hogyha valaki egy rendkívül jó technikával rendelkezik, akkor utána egyszerűen nem hagyja leütéshez jutni a tőle jóval magasabb és termetesebb játékostársát, hanem a háló fölött egy centivel fogja tartani a labdát, és azután bármit csinál, nem tud érvényesülni. Tehát ez a könnyebbik része, tehát itt még egyszer mondanám, hogy itt az egészen pici, apró növésű kisgyereknek is körülbelül ugyanakkor esélye van eljutni arra, hogy ő világklasszis játékos legyen, mint a tőle sokkal termetesebbnek, vagy acceleráltabb gyermeknek. Ami a nehezebb részét illeti a sportágnak, az az, hogy ide rendteletesen sok szorgalom kell. Tehát ez messze attól van, amit ugye elképzel az átlag ember, aki nem látott még tollaslabda versenyt. Ez nem a balatonparti vagy a folyóparti ütögetéshez hasonlít, hanem itt egy kőkemény technikai tudást és egy rendkívül rugalmas, atlétikus mozgást feltételez. Itt föl kell ugrani, le kell ütni, villámgyorsan kell irányt változtatni, tehát a tenisszel ellentétben itt sokkal jobban járjuk be a pályát, tehát itt gyakorlatilag minden egyes ütés az másfajta, hálóhoz ejtenek be, kiemelnek hátulra a hátsó vonalhoz, leütnek, megütik a labdát. Tehát ez mindenféle olyan mozgást igényel a pályán, ami villámgyors irányváltoztatásra készteti a játékosokat. És ezt a pekingi olimpián egyébként a tollaslabdát a világ negyedik legintenzívebb sportágának választották. Tehát akiben még ezután is maradt egy pici kétség, azt talán el tud gondolkodni. Ebben minden benne volt, tehát az atlétikától kezdve az úszáson át a triatlonon keresztül a vívásig, és ezzel nem lebecsülni akarom ezeket a sportágokat, ennek nagy részét én annak idején kipróbáltam, tehát tudom, hogy milyen kemény dolgok. A tollaslabdázásnál nagyon kevés keményebb van. Én természetesen a versenysportról beszélek, itt a napi 2-3 órás edzés után garantáltan a gyermek megfelelő fáradtsággal fog hazaérkezni. Itt Magyarországon mennyire profi sportág a tollaslabda? Mert nyilván amellett, hogyha már gyerekkorban elkezdi valaki, és egy egész fiatalkort rááldoz arra, hogy ő profi tollaslabdázó legyen, ez későbbiekben a megélhetést is tudja neki biztosítani. Tehát ezek a versenyek, ahova esetleg kijuthat, ezek milyen összdíjazás, vagy egyáltalán van-e pénzdíjazás, illetve hogy akár itt Pécsen vagy máshol ilyen szinten is profi körülmények vannak-e? Hát ketté bontanám ezt a
kérdést, mert egy picit összetett. Tehát egyrészt, hogyha a pénzdíjakról beszélünk, akkor igen, a világ nagy tornáit is nagyon komoly pénzdíjadásúak. Nem annyira magasak az összdíjadások, mint mondjuk a tenisznél, de azért a komolyabb tornák, tehát a koreai, a maláj, a kínai, a dán, stb. Az All England, amelyik hát ugyanaz, mint a teniszben a Wimbledon. Ezek ilyen 1 millió dollár fölötti összdíjadásúak, de hát ez nyilván nem magyar versenyző szokta nyerni ezeket. Bár úgy tudom, hogy teniszben sem mindig mi vagyunk a Wimbledon, illetve a Roland Garros győztesek. Azt mondanám erre, hogy azért ez ma még nem tartott, a Nemzetközi Szövetség azon van, miután ez a leggyorsabb ütőjáték, tehát ezt így is szokták a honlapon hirdetni, és valójában így van ez, hiszen itt a világcsúcs, ami nem hivatalos, természetesen 421 km/h sebességgel jött el a labda egy maláj páros játékosnak az ütőjéről. Tehát itt egy rendkívül gyors játékról van szó. Tehát azon van a szövetség, hogy ezt a pénzdíjadást nagyjából erre a szintre hozza, ahol a tenisz van, vagy legalábbis közelítsen hozzá. Magyarországon ma még ebből tekintve, hogy nem tartozunk a világ vezető tolashatalmai közé, még nem nagyon lehet megélni. Pécsen viszont, és itt térnék vissza a kérdésnek a másik részére, mindenféleképpen nagyon profik a körülmények, hiszen a nálunk aktív játékos státuszt elérő versenyzők, azoknak gyakorlatilag ingyenes a tolaslabdázás, tehát őket versenyre visszük, ők ingyen edzenek a csarnokban, ütőt kapnak, felszerelés, stb. Tehát azért ez minden más sportákhoz képest egy nagyon komoly eredmény, és azon vagyunk, hogy egy megfelelő életképet segítjük a játékosokat, magántanulói státuszt, harcoltunk ki az iskolákban, és ez mind-mind azért van, hogy a versenyzésüket segítsük, felkészülésüket segítsük. Nehéz a kérdés, de körülbelül hány év vagy évtized kell ahhoz, hogy az európai elithez föl tudjunk zárkózni? Mert ami most itt elhangzott, ez egy nagyon szép terv, és nagyon jó, de körülbelül hány év kell ahhoz, hogy elérjünk arra a szintre, mert mennyivel járnak ők előttünk? Hát én most azt mondanám erre, hogy ugye években nagyon nehéz beszélni, meg nem biztos, hogy 10 év múlva mindenki, vagy 5 év múlva fog emlékezni erre a riportra, és akkor végül is nem is nagyon lehet ezt számunk kérni ilyen tekintetben, de mindenképpen ilyen járható utat, illetve elérhető célokat szeretnénk kitűzni magunk elé. Nálunk mindenféleképpen a tervek adok, hogy egyrészt nagyon alaposan kiszélesíteni a bázist, másrészt pedig hát egy 5-10 éven belül szeretnénk IFIAB érmet elérni. Egyelőre maradjunk annál, hiszen, amint említettem, most ilyen 11-12 évesekkel céloltuk meg azt a korosztályt, akiket nagyon-nagyon kell edzeni és támogatni. És hát ezeknél körülbelül egy olyan 5 év, amíg elérik azt a szintet, amikor ifjúsági Európa-bajnokságon már meg tudják méretni magukat. Amennyiben ott nyilván könnyűnek találtatnak, akkor valamilyen más módon kell megközelíteni a következő célokat, amennyiben hát ez sikerrel veszik, akkor lehet a felnőtt bajnokságokon a minél jobb szereplésre a célokat kitűzni. De én még egyszer azt mondanám, hogy egy 5-10 éven belül én egy nagyon-nagyon komoly javulást és fejlődést várnék. Ennek érdekében indítunk el egyéb más programokat, ami most szeptembertől fog indulni, de hát itt még azért sok olyan dolog van, amit még a közeljövő fog majd eldönteni. Ezekről a programokról lehet valamit tudni, milyen? Hát annyit lehet róla tudni, hogy nagyon komolyan fogjuk támogatni azokat az iskolákat, ahol a tolaslabdázást azt napirendre fogják tűzni, mégpedig úgy, hogy ténylegesen napirendre, tehát nem az, hogy egyszer-egyszer ott összejönnek és ütögetnek, vagy egy diákolimpián elindulnak. De most megye több ilyen iskola van, ha jól tudom, ugye, ahol országos szinten még nem. De itt Pécsen Pécs környékén így van, de hát ez azért akkor lesz sikeres ez a sportág, és pontosan ezért említettem még a interjú elején azt, hogy ezt a japán úriembert idehoztuk, aki majd részben Pécsen fog dolgozni, de a munkája másik részét pedig az ország különböző pontjain fogja eltölteni. Ez azért akkor lesz sikeres, hogyha nem csak egy 150 ezer lakosú város, illetve hát a környezete fog ebben részt venni, hanem Szegedtől Budapesten át Debrecenen keresztül az ország különböző pontjaibe kapcsolódnak. És azt mondom, hogy egy olyan, legalább már egy olyan 150-200 iskolába komoly szinten eljutunk, akkor azt mondom, hogy már az első célunkat azt teljesítettük. Egy utolsó kérdés, lesz-e a következő szezonban bármiféle gála itt a csarnokban, hiszen volt már jó néhány az elmúlt 1-2 évben, ahol ilyen nagyobb tolaslabdázókat hívnak meg, és ilyen gála mérkőzéseket játszanak. Van-e tervben hasonló ebben a szezonban? Van terv,
És erről nem azért nem tudok még nyilatkozni, mert nem akarok, hanem azért, mert különbözőek a tervek. Tehát itt egészen komoly, tehát esetleg egy nem régi olimpiának, vagy a döntő, vagy az elődöntőnek a remake-jét megcsinálni, vagy pedig valami más hasonló, tehát nagyon komoly és a tollaslabdázásban kiemelkedő sztároknak, számító játékosoknak a bemutatói mérkőzéséről, illetve az idehívásáról van szó, de ezek még, mondom, annyira kezdeti stádiumban vannak ezek az elképzelések, hogy azért nem tudok róla még most konkrétumot mondani, de mindenféleképpen egy ütős meglepetéssel szeretnénk szolgálni a következő szezonban. Ez az, nagyjából szerintem a tavasz eleje lesz. Nagyon szépen köszönöm az információkat, és bevallom őszintén, jó volt hallgatni, hogy végül nem csak a gond meg a baj, hanem a fejlődés és az előretekintés is van Pécsett egy klubnál. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én köszönöm a lehetőséget. Kedves nézőnek is köszönjük a figyelmet, ennyi volt már a Sportfórum. Holnap ugyanebben az időben várom önöket, addig is minden jót, viszontlátásra.